Flóra, ez itt a Fanni és a Flóra felvétele. Tartsad, köcsög. Így, várjál, így. Hol a kemotox? Hol a kemotox? Világíts ma oda, puszi. Szignál zöld eredeti fogkrém, és mindjárt mondom, Satin Care, mit tudom én, mi Gillette. Ezt figyeld, geci, a fogkefés kupakomból, hogy basszalak szájba. Mi az a turha a lábadon? Ez az, világíts meg, puszi, világíts meg. Ez az, jól csinálod, Mare. Ez az, kurva jó. Nedves, mi nedves? Bepisít a Flóra. Mit lehet letörölni? Jó, mindjárt. Csak hadd kamerázzalak le, léci, ez muszáj. Ezt úgy, így tartsd, így jó. Anni, ne ötszi vagy. Jó fej, Mindjárt örlöm. Picsa nélkül.